Megjelent a Privát Veszprém helytörténeti projektet összegző családtörténeti album, melyet a Foton Audiovizuális Centrumban mutattak be. A kötet várostörténeti szempontból is felbecsülhetetlen érték. Kordokumentum, olyan alkotás, amely a szereplőkkel közösen készült. A város igaz történetét nem a falak, hanem az itt élt, itt élő családok írják, hangzott el a bemutatón. 24 veszprémi család, ugyanennyi történet, sok-sok fotó. A város 24 fejezetes történetének is tekinthető a nemrég megjelent Privát Veszprém album, amely egyfajta összegzése, lezárása annak a nagyszabású projektnek, amely a Veszprém-Balaton 2023 Európa Kulturális Fővárosa program támogatásával a város elmúlt 150 évének meghatározó emlékeit gyűjtötte össze helyi polgárok bevonásával. Köztéri installációk, híres emberek élethű szobrai, fotóalbummá változó buszmegállók, régi üzletek kirakatainak újjáélesztése idézte fel városszerte a múltat. Bedics Bertalanék a közösségi médiában látták a felhívást, amelyben családi fotózásra invitálták a helyieket régi fényképeikkel együtt. A család elsősorban a nagyszülők iránti tiszteletből jelentkezett a fotózásra. Rengeteg régi családi fotónk volt otthon, amik már nagyon-nagyon sokat jelentenek nekem. A nagyszüleim sajnos már nincsenek köztünk, 2011-ben hunytak el, és az ő fotójukkal szerepeltünk, az ő házasságkötés utáni fotójukkal szerepeltünk az albumban. Nagyon-nagyon jó érzés, hogy így is fennmaradt az emlékük. A Privát Veszprém projekt ötletgazdája, Csántó Gály, az LKF művészeti vezetője és Szauder Dávid voltak. Igazából az volt a gondolatunk, hogy szeretnénk megmutatni az Európai Kulturális Főváros 2023-as éve alatt azt, hogy milyen Veszprém múltja és jelenje. És erre a legalkalmasabb a családok voltak, a családok egykor és a családok most. Úgyhogy meghirdettünk fotózásokat, és erre jöttek a családok szépszerivel. Ehhez persze kellett a Márkusné Vöröshajnalka, aki hát eléggé jól ismeri a családokat, meg a város történetét. És utána igazából az kellett, hogy a Baktai Anna-Rékával közösen elkezdjük összeállítani a könyvet, és a családok elképesztő szorgalommal küldték a szövegeket, a szövegjavításokat, mert magukénak érezték ezt az albumot. Ez önök története, az ennek a városnak a története. Az LKF program akkor lehet sikeres, ha mi veszprémiek magunkénak érezzük, részt veszünk benne, ezt a célt fogalmaztuk meg 2023 elején. Erről beszélt a könyvbemutatón Porga Gyula polgármester. Markovics Aliz, az LKF vezérigazgatója a veszprémi emberek nyitottságát méltatta. Márkusné Vöröshajnalka, a kötet egyik szerkesztője pedig azt a csapatmunkát emelte ki, amely nélkül nem születhetett volna meg a kiadvány. A Privát Veszprém album elérhető a helyi könyvtárakban és az LKF Kossuth utcai irodájában. Megköszönöm figyelmüket, hamarosan érkezik Formán Bence az időjárás jelentéssel. Műsorainkat megtekinthetik a www.veszprémtv.hu internetes oldalunkon. Friss híreinket egész nap olvashatják közösségi oldalainkon, mi pedig holnap este 7 órakor várjuk Önöket ide a képernyők elé. Viszontlátásra!